Sziasztok, én Peti vagyok, és ez itt az Allítsd. Elérkeztünk az 5. szekvenciáig, Assassin's Creed 3 végigjátszásunkban, és az a helyzet, hogy Conort elküldték, vagyis mennünk kell dolgunkra, ugyanis assassinná kell válnunk. Ezt láttuk egy titokzatos helyszínen, amikor sasok lettünk és úgy repültünk, és akkor ezt a szimbólumot látta így Conor, és akkor most éppen oda megyünk, amelyre kell, megyünk a küldetés felé. A tanya felé veszik az utunkat, ugyanis arra van a feladat. Na, itt is vagyok, akkor be is kopogok, hogy mi a helyzet. 5. szekvencia, RITKA KONOK ALAK. Na, itt vajon kivel találkozunk. Hát nincs itt senki. Kopogunk még egyszer. Jó napot! Hát ez gyors volt, nem? És akkor most menjünk haza, vagy mi? Ez az nem adjuk fel. No, és már esik az eső a szomorú hangulathoz. Szegény Conor. Éjszakáz az istállóban. Hát akkor tényleg nem megyünk sehová. Csak az istállóig, és ott fogunk alukálni egyet. Majd holnapra. Ó, szia! Milyen szép lovak. Sziasztok, jó ét! Majd holnapra hátra meggondolja magát az úriember. Volt keményen villámlik. De már reggel is van. Hát ez egy jó kis alvás volt, és reggelre nem keltenek, hogy hello, mit keres ott egy ember. Na nem. Győzd meg Achilles, hogy van miről beszélnetek másnap. Hát igen, na jól van, akkor meg kell valahogy győzni. De hát hamar bezárta az ajtót, úgyhogy nem tudom, hogy fogom ma meggyőzni. Lehet aludt rá egyet és meggondolta magát. Kip-kop. Kip-kip-kop. Sehol senki. Akkor a hátsó ajtón megyünk be. Hát oké, az is egy megoldás. Na, az fentebb van, vagy lentebb? Most megyek itt először lent. Na, ez az, itt majd be tudok jutni. Hopp, ott van. Hát ez elég világos volt. De mi nem adjuk fel. Próbálkozom balkonon, most komolyan mászok föl. Na jól van, akkor itt felmászok. Ide, és itt megfordulok. Afraid? You think I'm afraid of anything? Least of all is self-important to the scab like you? Könnyen leterítettek. Hát akkor mit fogunk csinálni? Éjszakáz az istállóban most megint? Na jó, hát kitartóak vagyunk, az biztos.
Akkor menjünk, alszunk még egyet. I will not be defeated so easily. Az öreg ember, hogy nem tudja, hogy mi itt alszunk. Vagy lehet, hogy tudja, és szándékosan hagy itt minket. Érdekes. Érdekes gondolataim vannak. Hoppá. Connor fel is ébredt az emberekre. Kik ezek? Hát úgy biztos, hogy nem az öreggel vannak. Ajaj. Akkor harc lesz. Hopp, ne sebződj ennél jobban. 50%. Hát jó, akkor. Hoppa, jönnek a segédek. Az nem le... ez az puszta kézzel, wow, és hogy lerúgtuk. Ez az. Oszta! Ajaj. Na, ez az kivédtük, jól van. Nem sebződtünk sokat. Ja, azt a egyik, másik. Hát nem kíméljük őket. Az szent igaz. És... Ouch! Ouch, ez kemény volt. És mi hogy terített le minket? Akkor az az öreg ember, ha mi ilyeneket tudunk. Na, ő ki volt. Na, te kivel vagy? Az öregnek dolgozó. Hát, mondhatjuk úgy is. Hoppá! Itt van az öreg. És el is kapta kettőt. Ha jól hallottam, egy rejtett penge? Nem, csak egy sima kés. Pedig hogy reménykedtem benne. Rak rendet. Milyen véres lett az arca. Ezután majd beszélünk. Király. Na, ez kemény harc volt. De miket tudtunk már csinálni? Oké, akkor össze is pakolászunk, és mehetünk akkor Achillesszel beszélgetni. Megbeszéljük a helyzetet. Nos, most már be is mehetünk? Hát. Hogy ki van dolgozva már a ház belseje is. Milyen szék van. Ez trükk volt, mi? Tudja, hogy trükk volt. Hogy figyeljék oda, mi? Sorry. Not your fault. This whole place is ready to come down. Goddamn miracle it hasn't already. Anyway, who are you? My name is Ratonhaké. Right. Well, I'm not even going to try and pronounce that. Now, tell me why you're here. I was told to seek this symbol. Igen, az a szimbólum. Do you know what that symbol represents? Or what it is you're asking for? No. And yet, here you are. The spirit said that I am... Spirits of yours have been harassing the assassins for centuries. Ever since igen ám, Ezio. But you don't even know what an assassin is, do you? Well, they're settled in then. I've got a story to tell, and it's gonna take a while to get it all out. Erre én is kíváncsi vagyok. Milyen történetet fog mesélni. And so, ja, ennyi volt, át is ugoltuk. És tessék, ez volt. Nem baj, ez jó volt. if they succeed, your spirit's visions will become reality. Then I will stop them. I have no doubt you'll try. Come on, I've something to show you. Kövesd Achilles-t. Wasn't a joke when I said this place was coming apart. Ez a királyház összedőlhet, Why nem don't you áll? repair it? What's the point? Besides, I don't have materials for the job. So buy them. Look at me. You think I can just march into some store purse full of pounds and go shopping? Yes. Why not? You're so naive. Hoppá.
Az mi jó? Titkos ajtó. Tetszik ez a ház. Legalább ha lemegyünk oda, nem fog ránk dőlni. Nem mintha annyira ránk dőlne, de azért jobb így biztos. De jól néz ki. Ez bizonyám. A borítón is ez látható, ez a ruha, fel fogjuk venni. Hoppa! Hopp, elnézést. Én se gondoltam. Thank you. Name's Achilles. Köszönjük szépen, Achilles bácsi. Ez az. Kitanít és miénk a ruha. Jó lesz. Come on then. We've work to do. Héten. Sotan Charles Lee. Igen, gyerekkorában ő majdnem megfojtotta Conort. What do the Templars want? What they've always wanted. Control. They see an opportunity in the colonies. A chance for new beginnings. Unfettered by the chaos of the past. This is why they backed the British. Here they have a chance to illustrate the merits of their beliefs. A people in service to the principles of order and structure. I have seen what is to come if they succeed. They have to die, don't they? All of them. Even my father. Igen, az apja, Héten. Especially your father. He's the one holding the whole thing together. Kemény. És befejeztük a küldetést. Igen, küldetés teljesítve. Teljes szinkronizálás. So I trained in running, 6 hónappal később. falling, and for every lesson that concerned the body, there were 2 that concerned the mind. Language, philosophy, logic, the arts. Achilles taught most often of the assassins and Templars, their structures, origins, and purpose. Centuries of history condensed into a few short days. És tél van. I told the men who had burned my village, of Charles Lee and my promise to him. Achilles explained that Lee and his followers were Templars, and that they were led by none other than my own father. If I was to serve the order, these men would become my targets. So I worked harder, learned faster, but for all my progress, it was clear that I still had much to learn. My training had only just begun. Már 6 hónap eltelt, és még mindig csak épp hogy elkezdődött a felkészülés. Hát, rendben. Achilles, kisinasa. Ez a következő küldetésünk. Good morning. Jó reggelt! To you as well. You taking a trip? I've decided to do something about the house, and you're going to help me. Get it? Na, hova érkeztünk? Be a városba valószínűleg. Igen, Boston, 1770. Oh. Sorry. Connor még először jár nagyvárosba, szerintem. És még újdonság neki. Na, akkor menjünk bevásárolni. This place is incredible. The people, the sounds and smells. I could walk Szoga. for days and know not even half its wonders. I thought the same as you upon a time. These days, I much prefer the quiet of the countryside.
There is so much life here. So many opportunities. Igen. Ó, kiskutya. Vagy inkább nagy kutya, közepes kutya, de szép. Hazavisszük, Achilles bácsi, hazavihetjük azt a szép kutyát. There's a store close to here. You're to buy the items on this list. Tell them where the carriage is, and they'll see that it's loaded. Understood? Király. Yes. Good. You're also going to need a new name. Your skin is fair enough that you might pass for one with Spanish or Italian blood. Better to be thought a Spaniard than a native. And both are better still than I. That is not true. What's true and what is aren't always the same. What would you call me then? Érdekes. Na mi legyen a nevem? Connor. Connor. Yes, that will be your name. All right then, off you go. Akkor menjünk a vegyes boltba. Hát itt lesz a közelbe, 100 méter. Megkaptuk az új nevünket, most már Connor és nem Ratonhaké, vagy micsoda, én sem tudom kiejteni. Reméljük nem hívom fel a figyelmet senkire. Ó, itt egy disznó. Hát, szia! Hát ez érdekes volt. Itt lesz a bolt. Itt. Nem. Elnézést, uram. The items on this list. Will you be paying with coin or trade? Some of these things I have, some I don't. Lumber's hard to come by since my supplier up and vanished. I have the tools and pitch though. Nails too. Where do you want this delivered? Our wagon is near the state house. Ja, ez sima ügy volt. Mehetünk vissza. Hogy, mi folyik itt? Mi a helyzet, hogy mindenkit fognak lefelé? Mi történik? Ja, oké, itt maradok. Valami nagy hepaj van itt. Mi történik? Bostoniak és a őrök. Mi ez a nagy hepajkodás? Achilles igazán elmondhatná. Na, mi fog történni? Ott. Ó, tényleg ott van héten. My father. Yes, which means trouble is sure to follow. I need you to tail his accomplice. Cinkosát? Ja, majd követjük. This crowd is a powder keg. You can't allow him to light the fuse. But nothing. Do as I say and go. Come on, you Jó, akkor követjük. Ott van, kövesd a gyanús alakot. Csak nehogy hátraforduljon. Akkor talán észre fog venni. Nem nagyon nézelődik, úgyhogy ez segít nekem, hogy nyugodtan kövessem. Visszafordult. Ja. Hoppá!
Ezt nem gondoltam volna, hogy még ott nézelődik. De szerintem tovább halad. Nem? De, ja. Ha megvárom még, akkor elfordul úgy. Jövök itt megint utána. Föl fog mászni. Mit akar? Fegyverrel a kezébe föl fog mászni. Nem tetszik ez nekem. Nagyon nem. Lassan. Még itt megvárom, még tovább megy. Hol lopakodik? Hát ez egy gonosz ember már biztos. Öld meg az orvlövészt. Gyors. Öp. Ez az. Megvan. Jó, nem lőtt le senkit. Hú. Rosszban sántikát. Jaj, Császli. A másik oldalt. És lelövik az ártatlanokat. Császli, hogy megváltozott? Teljesen gonosz lett az arca. Most már én sem bíznék benne. 7 méter 5. És már is küldik rám a katonákat. Menekülj el a zónából. Menekülj el adott időn belül. Akkor futás. Ide átugrok, oda átugrok. Jó, ide le. Jó, hopp, hopp. Itt még sokan vannak. Merre lehetnék névtelen. Talán ide bejövök. Ott egy szal. Te meg hogy kerülsz ide? Megint. Hogy kellene őket leráznom? Újha, gyorsan. Le akarnak lőni. Majd így gyorsan eljövök erre. Aztán vissza erre és ide beugrok. Hopp. Na, sikerült lerázni őket. Tovább mennek, úgyhogy az jó dolog. Még 15 másodperc. Meneküljek el adott időn belül. Hűha. Na, maga mit akar? Jöjjön csak ide. Befelé. Na, 5 másodperc. 4. Sikerült? Bostoni utazás. Meg kell találnom Achillest. Küldetés teljesítve. Szerintem teljes szinkronizálás. Igen, sikerült. Hírhet vagy, az őrök fel fognak ismerni és megtámadnak. Hát ez nem jó dolog. Akkor beszélek Achillesszel. Kivel? Lapuljak meg valahol. Csak akkor hol lesz ez a küldetés? Ja, itt van közelbe. Gyorsan megyek oda. Oda ott van valaki, aki felismerhet, szerintem fel is fog. Hogyha arra mennék esetleg, úgyhogy próbálok itt oldalt sunnyogva közlekedni. You're Achilles' boy. Connor, was it? I saw what happened at the townhouse. A fine mess that. Who are you? Hát tényleg csúnya. Samuel Adams. Hát nem bízunk még benne. Miért? Az igaz? Ha, és milyen jól lerajzoltak minket. Mit kell tenni? Le kell tépni. Rendi csak, akkor ez lesz az első dolog. Körözvények. Hát itt van bőven. A legközelebbi arra van 35 méter. Akkor, de ott látok már is egy piros kabátost, akkor ide beugrok. És itt szépen leszedem ide, hogy megfürödjen. Hopp, gyere csak le! Fürdés! Ha! Oké, és itt van egy, amit pik, le is szedtem egyet.
Jó. Második hírhedtségi szint, ellenfelek nyomozni fognak utánad. Az 65 méterre, az 50 méterre. Talán ez biztonságosabb, ami erre van. Lehet, hogy nincsenek olyan sokan, akik erre mászkálnak. De ott van valaki. Gyorsan át itt. Hopp, elnézést, alma, meg krumpli, nem tudom mi van még ott. Kicsit összetapostam, ezt letépem. Ajaj, de ott van egyes hírhedtségi szint. Az ellenfelek észlelni fognak. Csatlakozzám Adamshez. Ja, igen, valóban, mert már megtettem, amit kérsz. De hova tűnt? Jó, oda ment. Akkor itt gyorsan be ide a vízbe. Hopp, jó. És akkor ide fölmászok. Gyorsan oda szaladok hozzá. Na, mi itt a helyzet már megint? Hoppa. Elnézést, piacosok, bocsánat. Na, hadd halljam. Ah, Connor. There you are. I'd like you to meet Cyrus. Is he the killer? Please. Cyrus is on our side, or rather, for the right price, he will be. Összegér. Ajjaj. Watch and learn. Na. Oh yay! Word has reached us that the man responsible for today's shooting may have been in disguise. A wig and makeup tin were found near the scene of the crime. Witnesses describe a middle-aged gentleman of pale complexion fleeing towards the wharves, rifle in arm. Na, szépen eltereli. Finally, Cyrus. Pleasure. Come on, then. There's still one last bit of work to do. Na, és már is nem köröznek. Ez jó. Most már inkognitóban. Ne növeld hírhedtségedet újra harmadik szintre. Mit fogunk mi csinálni, hogy a nyomdába megyünk? Jó, menjünk. Jó, ja, nekem kell menni. Ja, és te követsz engem? Hoppá! Hát ilyen se volt még, hogy most már én vagyok a főnök. Na, akkor futás, gyerünk gyorsan. Hopp, elengedtek. Hoppá! Elnézést, én nem akartam rosszat tenni. Jó, menjünk. Hát a tőkön. Hát remélem nem növeltem nagyon a maradj közel szövetségesekhez. Azt mondta, hogy külön megyünk. Mi a baj? Hey. Puff! Ajaj. Hűha! Hát ez nem jött össze. Majd most téged kellene, vagy valamelyiket. Hoppa! Az egyiket leterítettük, és a másikat is. Puff! Jó. Most hogy kellene menni a földön? Nem tudok. Jó, ez megvan. Na menjen ilyennek ide. Ajjaj. Védekezzünk. Egyik, másik. Ez kemény. Ouch. De már közelebb. Már egy első hírhedtségi szinten vagyok. Ez nem jelent jót. De muszáj őket valahogy elintézni, mert akkor nem tudok eljutni a célomhoz. Hopp, na meg vagy, azt hiszem, igen. Az kemény volt. Se is megvan. Jó, na gyere akkor. Előszem. Bunyós kihívások. Ismerkedj meg, Harold Boston régi. Az egy mellékküldetés lesz. Úgyhogy az most nem csinálom meg, mert hát éppen itt vagyok egy nagy főküldetésbe. Szóval a nyomda az arra lesz. Menjünk itt a tetőkön inkább. A mondó vagyok. Nézzük meg, hogy... Ajajajajajaj, az sem jó. Ha tetők sem jók, akkor arra átmegyek inkább. Talán az lesz a legjobb. Itt átjövök. Jaj, szövetségesem, gyere már, hol vagy? Ja, ő még mindig láncén. Hát az nem valami jó dolog. Miért nem mászik föl?
Gyorsan ide akkor átugrok. Na hol vagy? Igen, szia! Jöhetné. Ajjaj, az nem jó. Itt túl sokan vannak, hogy most hogy azt várod el, hogy... Na, akkor nem arra kellene menni. Na várjál csak akkor. Erre kerüljük meg. Na, megpróbálok akkor így haladni. Gyerünk, gyerünk, gyere szövetségesem. Ott van egy csapat, ott sétál. Remélem, hogyha ide bebújok a többiek közé, akkor itt nem lesz gond. Jó, elmentek. Nekem arra kell menni. Gyerünk itt gyorsan erre, remélem, hogy ezzel így közelebb jutok a célhoz. Így. Az jó volt. Erre itt be tudok valahogy férkőzni oda, ahol kell. Ott vannak. Na, csak én inkább felmászok. Te meg gyere itt a földön nyugodtan. Szerintem te tudsz jönni erre, nem? Vagy pedig... hogyha én mondjuk itt leesek... és elintézem... bejött? Vagy... jó. Simán be tudod jönni. Rendben van. Akkor jöhetsz. És itt vagyunk. Ez az, sikerült eljutni idáig. Jó. Na, menjünk be akkor. Akit egész Boston üldöz. Ja, ez volt a küldetés. És teljesítettem, és teljes szinkronizálás. Most nagyon jó megy. Új, de el ne szóljon magam. Nehogy elszóljon magam, és legyen valami, ami nem sikerül. Egy pillanat. De sötét van itt. Igen, valamit fel kellene kapcsolni. Vagy meggyújtani, az is jó. Jó, megtalált gyors utazási állomások 1/10. Kísérd el szemet a föld alatti úton. De királyul nézni ki itt így ez a hely, a fényviszonyokkal. Elgombbal használhatod lámpást és meggyújthatod a föld alatti alagutak fákjáit. Hát itt hol van fákja? Itt még fákja sincs. Mit akarok én meggyújtani? Gyorsabban lehet szedni? Aha, jó. Aha, itt. Ez lesz az, nem? Úgy bizony. Ez jó. Itt is. Szépen meggyújtogatom. Föntebb van. Merre mutat ez a célpont? Patkányokat kell követni. Érdekes, bevennek az ilyen patkánylyukokba, úgyhogy ez... Hoppá! Nem akartam letenni, hanem ezt akartam. Így. Azt akartam meggyújtani, és... itt lesz a kijárat szerintem. Aha, igen, itt vagyunk. You were right. I apologize for ever doubting. No wonder Achilles has taken such an interest in you. Zárva. Don't suppose lockpicking is part of your repertoire? Dehogy nem. Tudunk azzal is bánni. Na nézzük. Ez az. Sikerült. Ja. Nyomda közelben van, ott találkozunk. Lapulva. Hát ez gyors kis, rövid küldetés volt. Nem is volt semmi dolog, amit kellett így szinkronizálni. De a teljes szinkronizálás az meg volt, jól van. Nem baj. Csatlakozz Sam Adamshez. A gyors utazáshoz nyissam meg a térképet. De most nem gyors utazok, hiszen itt van a cél, ahova mennem kell. Ha tudok, gyerünk Connor, hopp. Ja, oda ki kell mászni, oda. Szépen itt felmászok, csak laza. És akkor itt pedig le. Meg fogom lepni, hogy itt vagyok. Itt vagyunk a nyomdánál. Mit? Elnézést kérek, hát bocsánat, én csak szemhez jöttem.
Na, hova üt Connor? Oda, a földre. Jó, interakció. Hát nem akartak beengedni. Az ő emberi voltak, vagy? Remélem, hogy nem. Bocsi! You ask a great deal of me, Sam. I know, but I wouldn't be here if it wasn't important, if it wasn't vital. Fine. Just this once, though. In the future, such things will come at a price. Resetting the type is neither quick nor easy. To say nothing of the cost should I be discovered. I shall not forget this kindness. Nor I. His work will see your last little bit of notoriety erased. De jó. Come, I'll show you how to... Helyreáll a rend, és könnyű lesz kijutni. Tetszik. Köszönjük szépen! So, now you've had a chance to see how it all works. Untoward actions will upset the citizens and inevitably lead to the guards being called. Depending on the severity of your transgression, they may simply search a bit before giving up and returning to their post. But should you offend them severely or repeatedly, they'll become much more aggressive in their pursuits. Igen, így szokott működni az eddigi Assassin's Creed-ekben is. Or visit a printer to create your own propaganda. This feels wrong. Why not just speak to someone and explain my innocence? You can't be serious. One lie with another. Words on paper instantly taken as truth. Here we are. Speak with the harbor master and he'll see you home. Kikötő felügyelője. I promise one day to repay the favor. Oh, I'm counting on it. Szerbusz szem. Köszönjük a segítséget. Szia! Állítsd meg a sajtót. Küldetés teljesítve. Ez is olyan kis rövid küldetésnek tűnik nekem, de most felszállunk a hajóra. Ja, majd még nem szállunk fel, hanem itt beszélgetni kell valakivel. Ja, ott van az úriember. Igen ám, jó napot kívánok! Én most utazni szeretnék. Hűha! Azt, ahogy megnyílt a világ. Én hova szeretnék utazni egyáltalán? Azt sem tudom, mit akarok. Most hol vagyunk? Bostonban vagyunk, azt tudom. Igen. Ide lehet még a határvidék. Aha, ott is voltam. Na de mi a tanyához utazunk. Indulás. Gyorsan arra a helyre jutok. Hát most gyorsan odaszaladok a fő küldetéshez. Ott van 200 méterre körülbelül. Úgyhogy megyek is oda a házikóhoz. Megnézem Achillessel mi a helyzet. Na, itt vagyunk a hátsó ajtónál. Ha itt bemegyek, akkor oda mehetek előre, vagy hova kell menni? Igen? Ide. Ha, ott üldögél. Jó napot, megjöttem. Rossz pénz nem vész. Ez ránk céloz? Vagy nem lesz? Hoppá, Bostonban hagyott. What of my father? Into the wind, I'm afraid. We have to find him. And we will, after the house has been repaired. But he's out there plotting who knows what. And what would you do when you found him? If you found him? You're a boy with a few months of training. He's a man, full grown, who spent decades honing his skills. Igaza van Achillesnek. You're going to stand a chance against the Templars. You're going to need these. Rejtett penge. Az lesz, az tuti. Nagyon nem tuti, de az a szimbólum. Erről van szó. Go on before I change my Meg nem gondolja magát. Igen, ott van. Haj, mi a baj? Segítség, mi a baj? Újabb bunyós kihívások vannak itt, amiket kaptam, de közben itt valaki kiabált az ablakon, hogy valami baj van. Mi a baj? Mi a baj? Ki fog meghalni? Valamit visz a víz. Küldetés indítása. Mi folyik itt? Csak úgy éppen a nagy pillanatom van, és akkor csak úgy nincs idő elmondani, jöjjön kérem.
Kövös Godfrey-t. Hát jól van. A nagy hóba legázik a papucsom. De hova? Valamit visz a víz. Mi az, ami a vízben van és olyan fontos most? Na jó, majd segítek. Biztos beleesett a kanálla. És nem tud levesetni. Na jó, nem tudom. Vagy lehet, hogy... Jaj, csak nehogy egy ember legyen benne. Mert az tényleg rossz lenne. Akkor jövök segíteni. Ó, igen, ott van. Ott van. Jó, akkor ki kell menteni valahogy. Kapaszkodjon. Ne érj a vízbe Terry megmentése során. Hát akkor jövök itt oldalt, és akkor... Egy farkas! Ott volt egy másik is. Az nem ugrott? Jó, az nem ugrott. Hopp! Egy farkast, az sikerült. Vadász kihívás. Jó van, de akkor most megyünk, mert ott van Terry valahol. Csak nem szabad vízbe se érnem. Akkor itt gyorsan oldalt, jó? Megint oldalt. Nem szabad vízhez érni. Ó, ne, tovább sodródott. Most merre? Jó, ott azon a fán. Nem, az nem lesz jó. Ez az így átcsúszok. Hát ugrok ezen a fán. Az sem jó. Hol kellene menni? Vagy túl nagy a sodródás. De itt el tudok menni. Nyugodj már meg, Terry! Tudom, hogy... egy farkas megint. Rejt egy penge. Most. Jó, megyek, segítek, jó van. Most már nem tudok ott a parton menni, szerintem itt nagy kövek vannak, vagy mik vannak itt. Ott van még egy farkas. Most a kút kell ezt megnyomni. Jó. Jó van, megyek, ide föl. Vagy innen rá tudok majd ugorni szerintem. Hol van? Ott, hopp! Meg lesz! Az sikerült? Gyerünk, hopp, le a víz alá és... Oké, megvan! Ez sikerült kimenteni, jó van. Éppen, hogy... A Mikulás bácsi olyan sokáig van. What were you doing on those logs? One of the dangers of lumbering. We've got the camp set up a few rods off of here as we're cutting timber. We're hoping to open a mill in the area. There's a good place not far from the manor on the hill where I'm staying. I like you already. Tudja. Jó van. Hát szívesen, srácok. Valamit visz a víz, teljesítve. Na most nem tudom, mert beleugrottam a vízbe, de most aközben ugrottam be a vízbe? Nem, jó van. Mert teljes szinkronizálás sikerült. Csak hogy tudjátok, az volt a választható feladat, hogy ne ugorjak vízbe. Vagy ne érjek vízhez. Igen, épp azért mentünk a városba, és nem volt fa. Tengerparti kunyhó. Mit kell ott látni? Tartalék. Megnézzük mindjárt. Csak még előtte itt valamit mutatni akar a játék, de nem vagyok benne biztos, hogy mit. Keres ilyen küldetés ikonokat. Mik vannak ott? Azok milyen küldetések? A tanyád fejlesztésével új forrásokhoz férhetsz hozzá, és új tárgyakat oldhatsz fel. Na hát ez tetszik. Jó, így fejlesszük a saját tanyánkat. Na ez jól hangzik. De mi most a főküldetésekért vagyunk itt ebben a videóban, úgyhogy inkább folytatjuk. Nézzétek csak a fák is, hogy azok a fa rönkök is milyen havasak. De jó. Na de mi akkor itt vagyunk a tanyán, és itt vagyunk a főküldetésekkel. Az következik, ami hol van, merre van, 300 méterre. Na akkor elindulok oda. Na, itt vagyok, meg is érkeztem, és itt van Achilles. A gépezet beindul. Na erre kíváncsi vagyok, milyen küldetésed. A tanyát fejlesztjük még jobban. Hopp, tűnés. És ezért benyitunk. Én nem bőr. Kiganyézok.
Hát ezek a szövegek. Ez nagyon tetszenek a dialógusok ebben a játékban. She's still the fastest in the Atlantic. Sure, she needs some attention. Minor things mostly, but... Csak kis dolgokat, pár dolgot. Who is she? Who is she? Why, the Aquila boy. Az Achilles. Of the North Seas. A hajó. She's a ship boy and makes no Csóna. mistake about it. I thought you brought him here to restore order. I reckon he's the greenest thing on the frontier. Connor, meet me back at the manor when you've finished here. You said it requires repairs. You able? She does need work. A ship is a she, boy. And yes, I can refit her, but I'm lacking in the proper supplies. Some quality timber would help me get started. I can see to that. Majd szerzek. How long before it... she... Ő nagysága. Just get me the lumber, boy. I'll... Ja, hozunk fát. Rendítsek. Érd el Achilles-t. 200 méter oda-vissza fejel. Fú, na mehetünk akkor. Na, indulás szépen. Na már itt vagyunk a háznál, most már csak ide. Nem felmászok, hanem bekopogok, vagy bejövök, és szólok Achillesnek, aki nincs itt, vagyis hát nem láttam. Ja, ott van. Ja. Na, mit akar mutatni? What is it? A ledger. It lets us manage the homestead's dealings. Főkönyv. And these? That was years ago. Before the slow fever, before the Templars, before everything collapsed. But that's all in the past. Better we focus on what's in front of us. Take up the ledger, and I'll teach you how it all works. Na nézzük, hogy működik akkor ez. A raktárkészletben terméket vásárolhat a tanesiaktól, láthatod a jelenlegi birtokoltárnikat. Na nézzük, Connor. Godfreynek és Terrynek eldó tölgy fűrészárulja van. Nyúlhús 8 készleten. Aha, jó sok dolog. Erdőtölcsfa. Vásárlás 3-at kellene, 1, 2, 3. Nekem nincs jelen meglévő mennyiség 3. Nekem egyre van pénzem, úgyhogy akkor megvettem egyet. Most már van raktáron. Kilépés. Válaszd a kereskedő menüt. Tárgykészítés, kereskedés. Igen. Tölgyfát komolyokon keresztül kereskedőknek adhatod el. Akkor ide hozzáadok. Nyersanyag választás, tölgyfa. Kiválasztom a kereskedőt. Hancock szatós boltja. Tessék, Hancock. Kísért figyelme az időt, kockázatot és az adót, mert ezek változtatnak. A kockázat 35%, adó 30%, odajutás ideje 12 óra, vagy perc. Abban most nem vagyok biztos, de szó közzel el lehet küldeni a konvojt. Na, akkor szerbusztok, konvoj. Gépezetben indul. Ja, ennyi volt a küldetés. Most elég sok küldetés van ebben a szekvenciában, de úgy tűnik, hogy a legtöbbje az ilyen oktató jellegű, vagy pedig ilyen rövidebb kis átvezető. 6 hónappal később megint. My days a blur of study, training, and work. What little free time Achilles allowed me was spent learning about the Templars, about Charles Lee and my father. I longed to confront them, to put an end to their schemes, to ensure my people would remain untroubled and free. But I knew it was too soon, that to approach them now would see me killed. All my work would be for nothing. Patience, restraint. Türelem. These proved the most difficult subjects for me. But in time I mastered them as well. Days became months, months became years. And as my skills and knowledge grew,
so too did I. Szóval felcseperedtünk, vagyis igazából eltelt egy év, ahogy láttuk, mert egyszer volt egy hó... Mert egyszer volt, hogy 6 hónappal később, most már megint 6 hónap, akkor az 12 hónap, szóval az egy év. És a küldetésünk pedig itt van. Már az Achilles az teljesen pompázik, nézzétek csak, ő nagysága milyen szép. Most szerintem elviszik majd egy körre, na meglátjuk. Na, jó napot kívánok! Nehéz kenyér! Most hova megyünk? Jaj, jövünk ide, indítjuk a nehéz kenyér főküldetést az Aquilára. Ágyuk kellenek Martha's Vineyardról. Connor és Volker azt reméli, a helyszínen alkalmas tiszteket is talál hozzájuk. Megkezded ezt a tengeri küldetést? Jaj, hát hogyne, hát jöhet a tengeri küldetés. És ámulj gyerekem. Hoppá, ne bal lábbal. Jobb láb, ez az. Most már király lesz. Minden rendben. Masszív. Aye, weatherly and sleek. She'll fetch 12 knots in a stiff gale. Ne'er a ship from here to Singapore can outrun her on her best day. What do you say we take her out? Show you what she can do firsthand. Where would we go? Hova megyünk? She still needs guns and the officers. Igen. Tárhágyú, ahogy olvastuk. Don't worry, lad. I'll make sure you sprout good sea legs. Most meg akkor nem csak asszaszinok, de tengerészek is lesznek. Get up the rigging. Hand over fist. Come on, men. Let's get her out where she needs to be. Keleti partvidék 1773. Na nézzük. Hát itt nem csak egy hajó van, itt vagyunk bőven. És akkor bevásárolunk. Ha! Énekelnek, de jó! Vedd át a kormányt! Hát jó van, átveszem, én csak úgy szaladok. Na kérem szépen! Nem harap! De az biztos. Csak nehogy neki menjünk valaminek. Nyomj el gombot félvitorlázathoz. Tessék. Hajóz végig a csatornán. Hűha. Érzem. Ott találunk ágyukat. Jó, arra megyünk akkor. Jó. Hűha. Teljes vitorlázat. Az ebbeti. Ho! Hogy megindult? Na hát. Milyen jól. Nagyon tetszik ez. Hoppa! Mi történik? Ja, szél. Kugombot megnyom, leereszheted váratlan szélroham ellen. Jól van. Félvitorlázat, nyugi. A szél hogy fúj minket? De királyú ez most. Nagyon átérezhető, ahogy irányítom ezt a hajót. Mondjuk még valahol életben nem irányítottam hajót, de valami ilyesminek képzelném el. Úgyhogy ezt jól mutatja a játék. Kerüld a sérüléseket. Oké, hát én megpróbálom. Követem inkább azt a másik hajót és... A jány. Jó. Hajóz Martha's Vineyard mólójáig. 1,5 kilométerre, az még működni fog szerintem itt. Nem akarok neki menni semminek, és még annak a hajónak se... mi történt azzal a hajóval? Merre fordul? Nehogy beléjük szaladjak, hát én nem akarok. Ajaj, az mit csinál? Olyan, nehogy erre fordulj. Ha! Áthallatszott az énekük. De tetszett, ez nagyon jó volt. Megjött a teljes vitorlázat szerintem.
Eltünk gyorsabban kicsit. Igen, de az visszafordult. Nem akarok neki menni. De szerintem még messze van. És remélhetőleg nem balra felé fog. De balra felé fog. Na jó, akkor visszavált csak. Hát még nem váltok el. Mi történt? Oj, váratlan szélről van. Ajjaj, gyorsan. Jó van, nyugi. Megtartjuk a kicsikét. Ő nagyságát kordába. Jó, és miért csak itt kell. Itt kell szerintem odáig menni, vagy ott az a jelölő pont az, hogy áll, vagy mi újság. Ves horgonyt a mólónál. Hol van? Jaj, ott van. Tényleg a többi hajó is ott van. Közel járunk, igen. Jó, akkor fordulok. Szépen. De érdekes. Ilyenhez fogható játékkal még sosem játszottam, hogy így hajózni kellett, és ez most nagyon tetszik, újdonságnak számít nekem. Oda kellene. Többször? Nyomunk a gombot többször. Ja. Kerüld a sérüléseket, az 5 pipa. Sikerült, horgonyt le. Irány a part. Jó, akkor jöhetnek az ágyuk. Ahogy mondta a kapitány. After all these years, you sail all the way to the vineyard to pay me compliments. We are looking for David and Richard Clutterbuck. Nice to see you too. Robert Faulkner, where the hell you been? Sorry for leaving like I did, lads, but where I was going, no one could know. You two working much? No, between contracts at the moment. Well, we're looking for gunnery officers. What would you two say to work with me? We'd be for getting into a few more scraps. Good show. The Achilles is a fine vessel. We're fitting all the guns as we speak. Looks like your friend's about to catch a beating. Where is Charles Lee? Ajaj. I don't much care if we're told. Hey, you don't want to be doing that, Biddle. Bobby Faulkner turned to wet nursing. Could you finally realize you're a Noodly. Whoa, not in here, gentlemen. Better still, not at all. Bobby, take your friends and get out! Let's go, boys. Our guns ought to be ready. Come on. Hát, itt nem volt verekedés. Pedig héten már összetörtünk pár asztalt egy ilyen kocsmába. Az tetszett az a küldetés. Egy korábbi videóban láthatjátok esetleg. És akkor az ágyuk már itt vannak, az Achilles. És bizonyára használjuk is. Csak hát nem hinném, hogy most így a semmibe lövöldözünk. Megkérdezzük a kapitányt, hogy kapitány, kipróbálhatjuk az ágyukat. Ó, köszönöm. És akkor most mehetünk szépen hazafelé. Hajóz a roncshoz. A roncshoz. Ja, megyünk. Ki volt a másik? Templomos. Are the guns ready? Aye, but we won't jump in over our heads. We'll find a suitable target and show you how they work. Keresünk egy célpontot. Aha. Rest assured there's ample room to add more should you feel the need. Van még hely ágyuknak, az jó dolog. Jó hangzik. És nekünk meg ott a célpont, a roncsokhoz kell oda menni. Hajóz a roncshoz, igen. Itt vagyunk. Gyakorló célpontnál erről van szó. Fordíts keresztbe. Add ki a tűzparancsot. Azt mondja, hogy tartsd nyomva a bal egérgombot, majd engedd fel.
És ha felengedem... Azt a... Abból nem sok maradt. Vidd a kamerát a másik oldalára. Minél nagyobb kárt okozni velük. Jó, akkor megint balagérgomb. És mehet. Hát szétrepeszti, nézzétek már deszkák. Na hát, hogy poros hordó. Mi? Lövegeken a sor. Régi poros hordókat, lesz tűzijáték. Azokat kellene eltalálni. Tartsd nyomon a jobb egérgombot a forgó löveggel. Hopp! Ez az! A tűzijáték. Ja. Egy kezdőtől. Nem vagyok én kezdő. Gyorsan tanulok, úgy bizony. Ideje hazaindulni. Jó. Ja, akkor menjünk szépen hazafelé. Hát ez jó volt. Tetszett ez a kis ágyúzás. Tér vissza a tanyára, ez a feladatunk. Hát akkor indulunk is szépen. Opa! Kapaszkodj sikeresen ennyiszer támadáskor. Vesd be a forgólöveget. Jó. Ránk tüzelték. Tartsd. Tüzelje forgólöveget. Hopp! Tessék! Ott egy. Vesd be a most mit csinálni? Félvitorlázatra gyorsan le. Hopp! Tűz. Hát ez sikerült. Jó van. Most akkor próbálunk a jobb gomba. Oda egyet. Az! Hogy kell lebújni? Le kellene hajolni valahogy. De nem tudom hogy. Az nem találta el? Hajoljunk le? Jó. Lehajoltunk. Jó. Szerintem az jó volt. Figyeljünk oda. Puff! Oda! Ez az is sikerült. Oda egy... az mellé ment. Nem baj. Gyorsan most meg kellene állni. Egy kicsit. Most a célzunk. Ez az! Jó, sikerült. Még ez a brit jár... még egy hajó. Hűha, ez hogy lesz megoldva. Nem baj, akkor tőlük valamicsoda fedezékbe space. Jó, sikerült. Jó van, akkor és kapaszkodjak meg ennyiszer, már egyszer sikerült. Hogy eltaláltuk a hátulját. Ez tetszett. Akkor gyorsan megint, még egyszer. Hát azért az is eltalálta, de nem volt olyan jó. Igen. Na most odafordult, és már is pirosodik ott. Akkor hajolj le, bukle! Jó, hát az még közel se volt. Na, akkor most mi jövünk? Kicsit odébb fordítom. Gyerünk. Hopp. Az eltalálja még a hátulját. Elbizony. Teljes vitorlázat. Gyorsan. Lőni fog. Lőtt! Bukle! De kemény. Ez jól néz ki. Hangulatos, nézzük, mindjárt felborul ez a hajó. Ja. Jó, akkor hajolj le, lőni fog. Most akkor mi lövünk? Ne, túlment. Le kellett volna lassítanom. Át kell fordítani gyorsan a hajót. Ez az. De ő is lő. Hajolj le. Na, ez az. Azt. Nem sikerült a választható feladat, de sikerült elpusztítani azt a... hát ez nem volt olyan egyszerű, mint azok a kis hajók. Nem rossz fogás, hát nem. Jó. Menjünk akkor hazafelé.
majd visszatérek a választható feladatok teljesítéséhez. És már haza is érkeztünk. Mit akar ez a úri ember? Igen, ki ez az ember? Leharapja a fület. Now I implore you to head up the hill before the old man comes out of retirement just for me. 3 hét, és ezre köszöntél. Ajaj. Most mérges rám. Ó, és elismerem. Sajnálom. Well, what are you waiting for? Itt az idő, hogy felvegyük. Vedd fel azt. Ez az! Na, hogy nézek ki. Gyerünk. Király. Once upon a time we had a ceremony on such occasions, but I don't think either of us are really the type for that. You've your tools and training, your targets and goals, and now you have your title. Welcome to the Brotherhood, Connor. Emlékszinkronban 5. szekvencia teljesítve. Most nézzétek, hogy nézek ki. A igazi asszaszin lett Connorból. Hoppá. Hopp, de visszakerültünk. Animusról le lettünk kapcsolva. Üldöz, mond. Jó hírek. Mi van? Is it safe to leave? Abstergo's gotta be looking for us. Obviously it's not safe. We can't exactly sit around here hoping to get lucky though, can we? We need that power source. Besides, I'm sure you can put up some way to hide our movements. Hát jó, akkor úgy tűnik Desmondról is lesz egy kis dolgunk. All kinds of satellites and camera systems. We'll need to find a way to mask our digital signature. I could probably camouflage the van too. There's not much I can do for us. That's an easy one. Most már Desmond is így asszaszinkodik. Local utility companies have assured the public that they're completely prepared for the upcoming solar maximum. Disruptions to service are expected to be minimal. If only they knew. What's this? A remote-operated camera. It'll provide us with a feed while you're on mission. This will let us talk to each other. We're almost there, so listen up. The artifact is in an office penthouse in Lower Manhattan. At this time of night, direct infiltration is going to get you noticed. I think we're better off having you drop in from above. What do you mean above? Felülről. Ja, micsoda, ejtőernyőzni kell ez. Ez most komoly. Hát ez izgalmasnak hangzik. Megnézzük, mi lesz itt.
Honnan kell ezt leugrani? Testing. Testing. 1, 2, 3. Yep, read you just fine. Now why don't you power up the camera? I've got pictures. Running diagnostics. Perfect. Na, I've got a nice strong... szép tiszta a jel, hát ez nem úgy tűnik. Just a heads up. There's no elevator access from here on out. You'll have to get up there... Hagyományos módszer, jó, akkor megyünk szépen. Az a színmódjára. Hát itt egy létre, ez még semmi különös, azt meg én is meg tudnám csinálni. Na de itt, hoppa. Meg itt, hoppa. Mi folyik erre? Itt szerintem követem erre a helyet. Igen, itt át. Ja, tovább erre. Hogy ki van alakítva nekem az út. Változatos környezet, az biztos. A bostoni és a tanyási vidékektől. Azt mondja, hogy talán erre, itt. Ja, nem, elég oda, le. Aha. Ide kellett jönnöm? Vagy nem? Ja, ki kellett csúszni. Micsoda kilátás. Jó van, akkor ide, ha átugrok. Innen lehet föntebb? Hol lehet? Talán elég kell jönni? Aha, és itt így. Hátlausan, de kemény. Jó, itt vagyunk. Hú, nézzétek ezt a kilátást. Ha, tényleg jól néz ki. Menjünk föl minél magasabbra. És még itt tovább. Azt a... Hopp, oda. Ez az. Oda. Azt a mindenit. Miket csinálok én? Már én félek, amit gondolhat Desmond. Ezek a vezetékek nekem gyanúsak, szerintem ezek jelölik nekem az utamat. Itt föl tudok ugorni. Hopp, ez az. Jó. Sehol egy biztonság. Ez igaz. Erre kell jönni? Ja, itt át kell csúszni, jó. Jó, arra szerintem. Hopp. Itt tovább, fölfelé. Igen. Hopp. Erre itt fel tudok szaladni. De király volt fel, bizony. Azt tetszett. Itt át tudok? Át bizony. Átfordultam. És oda. Hopp. Azt a... Hűha. Hát ezt nem is... Hogy bírja ezt akárki is? Mindjárt ott vagy. Igen. Szinte. Sikerülne parázni, jól van. Kicsit azért parázhat. Szét volt ütve, amíg végig számolta. Vicc volt. Most akkor vicc volt, hogy sem. Itt kell? Itt fölfelé, igaz? Ott van belül egy létre, de minek az nekem? Hát én egy itt oldalt. Igen, itt. És fel tudok menni. Oda. Aha. Jó. És még fentebb, és onnan le kell ugranom. Ha nem tévedek, igen. Az időzítésen múlik minden. Hűha. Komolynak hangzik. És nekem kell ugorni. Na jó van. Kívánjatok sok szerencsét. 3, 2, 1, hopp! Most. Jó. Oké. Sikerült? Hol? Ja, nekem kell irányítani. Oda, ott villog. No hát. Jó, oda. Szépen. Szerintem jó lesz. Vagyis nagyon remélem. Sikerült? Ez az, sikerült. Jó. Meg vagyunk. Megérkeztem. Na hát ilyen se volt még. Helytő elnézés. Nos, akkor a helyzet az, hogy itt vagyok és bejöttem ebbe az irodába.
Hűha, ez komolynak tűnik. Hát csak szépen betörjük, ha úgy van. Nem is volt nehéz. Hopp! Ajaj, ez egy fegyver. Most mit éljük legyünk? Egy nagy túrót. Hoppa! Tessék! Hát ez gyors volt. Most megyünk is vissza. Igen, jól van. So who the hell is Daniel Cross? Daniel Cross. He used to be an assassin. The assassin, the way I've heard it told, but egy assassin volt. Agent for Abstergo, programmed to infiltrate and destroy the organization. How did he know you were there? We could be compromised. They must have caught me snooping inside their network and sent Cross to see what we were after. If they were aware of our current location, we'd know. Though, I will say this. It doesn't bode very well for future expeditions. I've set up some cameras topside. If anyone shows up, we'll see it. Az jó, az jó. I'd suggest you go see about finding a socket for that power source. Or we can return to Connor if you prefer. All the artifacts in the world won't mean a thing without the key. Na jó, akkor megyünk vissza Connorhoz. Szerintem most arra vagyok kíváncsi. És igen, hát itt az ideje, hogy befejezzük ezt a videót, mert ez a 5. szekvencia vége volt, és visszakerültünk Desmondhoz, és most pedig vissza Connorhoz. History dictates they seek order through control. But how will they affect it here? Who supports them? 6. szekvencia, Demen Portanya. All these things I must determine. Ho! Hogy felnőttünk? Na hát. Have a look. What is it? Az micsoda? Shinbao. Kötél fullánk. Ó, és nézzétek milyen ruha van ott. Hoppa! Háttér volt Ezio ruhája, jól láttam? Hely, gyakorlunk. Ganondogo. Yes, my friend. What brings you here? Is the village all right? For now. What do you mean? What has happened? Men came, claiming we had to leave. They said that the land was being sold and that the Confederacy had consented. They sent an envoy. They would not listen. You must refuse. We cannot oppose the Sachem, but you're right as well. We cannot give up our home. You have a name. Do you know who is responsible? He's called William Johnson. William Johnson. Where is Johnson now? Ah. Making preparations for the sale. Sale? This is theft. Kana, take care. These men are powerful. What would you have me do? I made a promise to my people. If you insist upon this course of action, seek out Sam Adamset, jó. Jó barátunk. Ha és kapunk egy finomságot is. Ja, nem, azt itt hagyjuk. Ez ő csinál. Háború kezdete. Egy igazi felt. Igen. Tehát akkor ez már a 6. szekvencia, majd innen fogjuk folytatni a következő részben.